Sziasztok! Egy nem mindennapi otthont mutatok most nektek. Gyertek! Amit mindenképp kiemelnék ennek a lakásnak a kapcsán, az az, hogy tágas, világos, és hát igencsak formabontó. És hogy miért mondom ezt? Mert a természetes fénynek és a praktikus tervezésnek köszönhetően egy egybefüggő légies teret kapunk. És csak körül. A konyha elrendezése sem töri meg ezt a homogén, egybefüggő térhatást. Láthatjátok, hogy a fürdőszoba és a mosdó is egyedi elképzelés alapján készül. Ha el tudod ezt képzelni otthonodként, akkor gyere nézd meg személyesen is. Az alábbi elérhetőségek bármelyikén megtalálsz.